a Szent Korona. Szent kartusot köt majd 1000 éve, hű magyarjaidhoz ékes talizmán. Hiába tört éj balsors nemzetünkre, nélküled Bitorló nem lett itt király. Benned ég még az ősi hit vízfénye, mély titok zár körül és 100 legenda. Mikor, hol készült szerencsénk edénye? Hő, glóriás vágyak attribútuma. Ész, szív, virtus, képzelet, ős napkelet költészete szépsége jött el veled, bő örökséggel távoli Szkítia. Ahol megszületett Szittya nemzeted, s lettél immár magyarok híres fia, Levédi Magna Hungária ura, Attila, Buda, Szent Anya Mária szellemi delejét őrzi még a pánt, hát gyógyítsuk végre rontott korpuszát.